Debreceni Szappanos János, katonaének bocskai fejedelemhez. Balassi verszak. A szép szabadságra, magyarság javára törekedő jó úrunk, úri dicsőségből, mint Krisztus mennyekből alászállott gyámolunk, szolgai ruhában, katona formában, hallgassd meg az, mit írunk. Azt kinek örvendünk, mostannak éneklünk, vitézlő öltözetben, sisakban, fegyverben, lovakon, nyergekben, sátor alatt, mezőkben, jól lehet sokkárban, de azért vígságban, magyarok örömében. Ha nyelvem száz volna, hogyha szóm víz volna, ha mint körös úgy folyna, szívemnek titkait, Magyarok örömét megírnám bölcsformára. Jaj, szegény magyarok, immár vígadnotok egyszer ideje volna. Sok ideje immár, hogy szívünk várton vár, isteni segítséget. Elfordult volt tőlünk, mert nagy sok volt bűnünk, szívünk azért retteget. Lám nem haragszik volt, csak mint atya súlyt volt, s immár megkegyelmezett. Dobunkat perdítvén, trombitát zendítvén, Jézust, Jézust kiáltunk, gyakran könyörögjünk, vitézmódon éljünk, országvesztőket roncsunk. Szegény szép hazánkért, magyar koronánkért ideje vagdalkoznunk. Mit tehet az eső, hóvíz, szeles fölhő? Hol vagynak most az múzsák? Tavaszi szép tánccal, örvendező szóval nem zengenek az nimfák. Lám táborban vadnak, lám egy szívvel laknak az jó hajdú katonák. Ó, szegény katonák, szeret már az ország, semmit ne bánkódjatok ígyünk igaz vagyon, Istenünk jó vagyon, meg nem csalatkozhattok. Szemefényét szúrják, haragját már lássák, Hajg lesz diadalmotok. Az ekléziáért, igaz tudományért, ő maga föláll talpra, mikor zászlótokkal, dobbalt rombitákkal mentek az kemény harcra. Adván bátorságot, nálatok az kardot forgatja csak ő maga. Ha jövendőt tudunk, ha igazat szólunk, ott leszen az újulás. Szomszédság szegőktől, országunk vesztőktől, magyari szabadulás. Az mennyei úr is, így akarja ő is, hogy legyen az megváltás. Nem kell irigykedni, farkas szemmel nézni, senkinek ez dologra. Bihar vármegyéből, megyéből, hogy te ez kis helyből származtál oltalmunkra. Krisztus is jászolból, az kis názárodból jött világváltságára. Dob trombit az engést, áldjú puskalövést, mindent el kell szenvednünk. Dióbélt kívánván, tudjuk azt mind nyilván, az héjat meg kell törnünk. Ha mind aluszunk is, békével lakunk is, nem mind örökké élünk. Vitéz atyáinknak, szegény magyaroknak nyomdokokat kövessük. Kit tűk nyertek vérrel, mi is azon vérrel megtartsuk és őrizzük. Ha német határát oltalmazzuk, gondját magunknak is viseljük. Nem szólnánk reályok, tudjátok magyarok, ha igazak volnának. Urakról urakra menvén minnyájunkra, jobb -e, hogy róttor rónak? Kolozsvár nagy kénya, Erdély pusztasága, Példa az minnyájunknak. Ha megfogyatkozunk, Hogyha ha nem adhatunk, mindjárást megnyakaznak. Ha vitézek vagyunk, úgy is félnek tőlünk, árulóknak kiáltnak, Patkószeget vernek, fejünkben szegeznek, s ez világból kiírtnak. Méltó hát vigyáznunk, méltó könyörögnünk az új fejedelmünkért, maradék hazánknak, szép ekléziánknak, adatot Gedeonért tegye szerencsésé, hosszú életűvé, Isten az sok árvákért. Keserves nemzetünk, szomorodott szívünk, egyszer had vidámuljon. Rapságából testünk, síralomból lelkünk, immár had szabaduljon. Ezeknek fejében, boldog reménységben minden ember induljon. Dobunkat perdítvén, trombitát zendítvén, az egekben kiáltsunk, erőt onnan kérjünk. Az, ki meghal bennünk, Jézussal uralkodunk. Az, ki egészségben megmarad éltében, szép tisztességet nyerünk. Serény hadnagyinknak, jó kapitányunknak példájukat kövessük. Mi nem jobbak vagyunk, vagy mi nem több lelkünk az övéknél, mit félünk, az ellenség is fél, abból is jön sok vér, semmi nem iszagyodjunk. Hadat igazgató, győzedelmet adó, bölcs és hatalmas Isten, mutasd meg magadat, irgalmas voltodat, magyari híveidben! Kiért fejedelmünk, és minden nép velünk, áldjon tégedet. Ámen.